A Wing mindig különösen figyelt arra, hogy naprakész megoldásokat nyújtson az ügyfeleiknek. Azt vettük észre, hogy van egy olyan piaci szegmens az irodapiacon, akiknek az igényei nincsenek kielégítve. Ez a piaci szegmens a technológiai szegmens, akiknek olyan speciális igényeik vannak az irodáikkal kapcsolatban, hogy nem csak munkahelyekre van szükségük az irodatéren belül, hanem valamilyen technológiai tevékenységet is folytatnak. Nem csak fejlesztők, de alapvetően befektetők is vagyunk. Van egy meglévő épületállomány, ami 8 épületből áll, és ráadásul egy fejlesztési potenciállal is rendelkezik. Mivel a HOP Technology Office Parknak egyébként az adottságai abszolút alkalmasak arra, hogy egy ilyen technológiai funkciót fogadjanak, ezt a projektet egy technológiai irodaparkát tudjuk fejleszteni. Nincs szükségünk arra, hogy a szerkezeteket elbontva új épületeket építsünk, hanem meglévő szerkezetből alakítunk ki korszerű irodaházakat. Azokat a műszaki megoldásokat emelném ki, amik az ide betelepülő cégek számára a legfontosabbak és a tevékenység szempontjából kritikusak. Ilyen például, hogy a földémek tehervírása piaci átlaghoz képest sokkal magasabb. Tehát korszerű gépészeti rendszereket, szellőzőrendszereket, hűtés-fűtés, illetve technológiai elszívásokat alkalmazunk. Szintén alapvető követelmény a megfelelő digitális hálózatok elérése, ebben is a park szinte minden IT szolgáltatónak a csatlakozásával rendelkezik. Szén-dioxid és hulladékkibocsátás csökkentésére teszünk komoly erőfeszítéseket már a előkészítés, tervezés, majd a kivitelezés fázisában. Technológiai tevékenység olyan speciális igényeket támaszt a bérleménnyel kapcsolatban, amit alapvetően inkább városhatáron kívül lévő ipari csarnokokban lehet biztosítani. A HOP Technológiai Irodaparkban azt tudjuk biztosítani, hogy a technológiához szükséges adottságok rendelkezésre állnak. Vállalatok számára a legfontosabb, hogy rugalmasságot adjon nekik az a helyszín, ahol ők az irodájukkal működnek. Ebben az irodaparkban nagyon könnyen megoldható, akár bővülési vagy csökkenési igény lépne fel egy bérlőnél, egy meglévő irodaállományban sokkal könnyebb kiszolgálni az ilyen igényeket. Jelenleg ott tartunk, hogy minden épületünk szinte 100%-ban bérbeadott. Elmondható, hogy nálunk van a Siemens, a TÜV Rheinland, valamint a Lightware vállalatoknak a székhelye is. A TÜV Rheinlandnál globális piacon nyújtjuk a technológiai szolgáltatásainkat partnereinknek, elsősorban a safety és security területén. Nagyon speciális követelményei vannak mind a környezeti feltételek kapcsán, hőmérséklet, páratartalom, illetve nagyon sok olyan szolgáltatásunk van, mint az elektromágneses kompatibilitási tesztek. Ehhez volt is egy közös fejlesztésünk az irodaparkkal. Ugye a HOP ebben rendkívül módon jól támogatott minket, hajlandóak arra, hogy velünk együtt fejlődjenek abban, hogy milyen követelményeket támaszt egy elektronikai labornak üzemeltetése szemben egy hagyományos irodaház üzemeltetésével. Az ingatlan kiválasztása során 3-4 kulcs szempont volt, amit figyelembe vettünk. Az egyik az a lokáció. A másik szempont az a cég tevékenységével függ össze. Mi ugye egy kutatófejlesztő gyártócég vagyunk. Ehhez a tevékenységhez egyrészt egy irodai környezet tartozik, de nekünk van egy komplett gyártásunk, raktárunk, logisztikánk. Fontos szempont volt, hogy olyan ingatlant vagy olyan épületet találjunk, ami mind a két igényt kielégíti. A költözésnek egyébként kifejezetten a gyártóterületünk örült a legjobban, hiszen ők korábban több emeleten, több szoba között voltak szétszórva, és itt most egy hatalmas térben, egy emeleten, összefüggő területen vannak. A nagy mérföldkő volt a hobba való költözés, hiszen itt én azt gondolom, hogy a céghez illő hatalmas terek és igazán elegáns infrastruktúra az, ami várt minket, és ezt a partnereinknek, ugyanúgy a vevőinknek be tudjuk mutatni. Talán a Siemens számára a legfontosabb előny az a lokáció. Üzletet is nagyon tudja támogatni, a jó helyen van. Mondhatjuk, hogy mi összenőttünk ezzel a ingatlannal, hiszen már több évtizede itt vagyunk. Ez egy multifunkciális telephely, tehát a fő kereskedelmi tevékenységünket is innen irányítjuk, a rendszerek értékesítését, vállalkozások, projekteket az egész országban innen koordinálunk. Nagyon fontos az, hogy a partnereink könnyen meg tudják közelíteni, hiszen jönnek ide oktatásra, tárgyalásra. Az épületek között van egy zöld rész, ami egy kicsit behozza a természetet, és sokszor tartottunk olyan rendezvényt, ünnepséget, kisebb koncertet, és ezt nagyon szeretjük, hogy ezt itt meg tudjuk tartani, anélkül, hogy el kéne mennünk messzebbre. Talán a legfontosabb, hogy a kollégáink könnyen elérjék, akár tömegközlekedéssel. Nagyon unikális, hogy nem csak villamos busz, hanem vonat közlekedés is van, sőt biciklivel vagy rollerrel is el lehet érni a telephelyet, ez egy nagyon nagy előny. HOP Technológiai Irodapark amiatt is egy különleges helyszín,
mert nem csak a belváros szélén helyezkedik el a Városligettől 500 méterre, de olyan funkciókkal is rendelkezik, amely akár egy ipari vállalat számára is hasznos. Kamionokkal is be tudnak hajtani, city logisztikai tevékenységet, raktározást is el tudnak látni. Az itt dolgozók miatt fontos, hogy a Hopon belül van étterem, van kávézó, van konditerem, tehát ezek már hozzátartoznak egy modern iroda környezethez, és össze is vágják a kollégáink. Számunkra az is előny, hogy itt a környéken ugye rengeteg étterem van, egyéb infrastruktúra, amit szintén igénybe vesznek a kollégáink. Szeretnénk volna egy olyan irodaházat, amit azért büszkén körbe tudunk mutatni, hogyha ide jönnek látogatóba. Egy mérnöki, magas fizetéssel ellátott munkaerőt a város szélére sokkal nehezebb kivonzani egy cégnek. De amennyiben talál egy olyan lokációt, ami a városon belül helyezkedik el, és ráadásul kiszolgálja az egyéb igényeit is, ami egy technológiához vagy ipari tevékenységhez kapcsolódik, ez egy nagyon egyedi helyzet, és egy kivételes lehetőséget biztosít egy ilyen vállalat részére.